Szeretnék kicserélni a fagyasztó ajtótömítését. Ezekkel a lépésekkel pillanatok alatt megjavíthatod. Mire van szüksége? Egy új ajtótömítésre. Első lépés. Távolítsa el a régi ajtótömítést. Kezdje az ajtótömítés meglazításával a felső sarokban. Próbálja meg a régi ajtótömítést a varrásból magához húzva kihúzni. Ezt követően lehúzhatja a tömítés maradékát. Második lépés. Helyezze fel az új ajtótömítést. Helyezze az új ajtótömítést a felső sarokba. Illessze be az új ajtótömítést, és győződjön meg róla, hogy szilárdan a helyén van. Haladjon lefelé az oldalak mentén, és nyomja az ajtótömítést szilárdan a helyére. Kicserélte az ajtótömítést, és a fagyasztó ismét használatra kész.